Mézes kalács, makramé és gyöngynyakba valók a teljesség igénye nélkül említve. Csupa olyan dolog a vitrinekben, amit az emberi kéz érintett és hozott létre. A leglényegesebb, hogy a pandémia után nem csak a kezük járt az alkotóknak, hanem a közös elfoglaltság lehetőséget teremtett a minőségi eszmecserére is. A pandémia miatt a közösségek, akik eddig összejártak, azok egyik pillanatról a másikra nem járhattak össze, ezzel egyidejűleg megszűntek létezni, és ezért gondolta azt a Nemzeti Művelődési Intézet vezetősége, hogy elindít egy olyan programot, ahol a népművészet mesterei videókon keresztül mutatják be ezeknek az ősi népi mesterségeknek az alapjait, és így bárki otthon, ha képernyő vagy monitor előtt ülve, ezeket el tudja sajátítani. Aztán ez nagyon sikeres lett, hiszen ehhez csak egy regisztráció kellett, tehát mai napig elérhető a szakkör honlapján is, és ingyenes a regisztráció. Ezért nagyon nagy sikere volt. Aztán amikor a pandémiát követően nyithattak a közművelődési intézmények közösségi szinterek, akkor egy újabb lépést léptünk ez irányba, és akkor indítottuk el ezeket a szakköröket jelenléti formában. A program nem csak Magyarországon, de az egész Kárpát-medencében sikert aratott. Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében volt az idei évben a legtöbb jelentkező, ennek köszönhetően 176 szakkör elindítása valósult meg. Ennek úgy gondolom, hogy természetesen van oka. Egyrészt az, hogy itt rengeteg kis település van a vármegyében, akik úgy a életük során mindig rá voltak szorulva egymásra, és rá voltak szorulva a közösségnek a támogató segítségére is, és ennek következtében valóban olyan erős kis közegek, olyan kis kovászok alakultak ki, amelyek meghatározták a vármegye életét is. És ez a szakkör pedig pontosan erre az ősi hagyományra erősít rá, arra, hogy ezek a közösségek, ezek akár újra megtalálják egymást, újra megtalálják azokat a közös pontokat, ahol tudnak segíteni egymásnak, és jól tudják érezni magukat együtt. És ennek az eredménye az, hogy valóban itt a Vármegyében van a legtöbb szakkör, amely a Nemzeti Művelődési Intézet szervezésében és úgymond mentorálásával jött létre. Az aszakkör lehetőséget biztosít mindenkinek, aki szabad idejében tanulni szeretne és közösségben szeretné fejleszteni a képességeit. Ebben az évben új szakköri lehetőség volt a középhaladó makramé foglalkozás, a horgolás zsinórfonallal vagy a palóchímzés szakkör. A kiállítás június 4-ig várja az érdeklődőket Nyíregyházán, a Váci Mihály Kulturális Központban.